Sziasztok srácok, jó reggelt kívánok itt mindenkinek, én Varjani vagyok. Most igazából elkezdek itt picit a politikáról beszélni. Újra! Na most miért? Nos, föltölt bennem egy kérdés, hogy 2026-ot írunk, ugye, és nagyjából amúgy azt látjuk itt, mint 2010-ben. Jó, 2010-ben még kisgyerek voltam, de rengeteg dolognak utána néztem, úgyhogy meg lehet engem kövezni, de fekteket fogok mondani, vagy hát részben fekteket. Na most az igazság, gyerekek, hogy 2010-ben ugyanez volt a szituáció, mint egy korábbi videó említettem, ahol az egy órás olyan hosszú videóban, ott is ugye 2010-ben azért tudott a Fidesz így nyerni, mert ugye előtte megelőzte a Fidesz kétharmadát egy Gyurcsány korszak. Egy Gyurcsány, hát rövid, de elég fájdalmas korszak a magyar történelemben, magyar emberekben. Mert ugye hát tudjuk jó, hogy 2006-ban megtörtént az összödi beszéd, ahol ugye Gyurcsány elmondta, hogy nem csináltak semmit, nem csináltak ugye semmit igazából, és ugye ez nyáron vették fel, de ugye ősszel derült ki, és emiatt történt ugye pont akkor, amikor én már 3 hetes voltam, vagy 4 hetes, körülbelül akkor történt ugye a október 23-án a szemkilövetés, meg a nagy tüntetés a Budapesten. Pont a forradalom 50. évfordulójára kellett csinálni. Nice. És utána ugye folyamatosan csökkent ugye az értéke, a pártnak meg nyilván bejött ugye a 2008-as gazdasági világválság is, ami ugye tönkretett az egész rendszert, és nyilván szabad teret adott a Fidesznek, aki ugye meg tudta szólítani az embereket. Nyilván ott is érült az, hogy azért a magyar emberek azt hitték, hogy nyilván a Orbán Viktor ugye hiteles, meg ilyesmi, de közben meg nem. Tehát, hogy közben amúgy abszolút nem volt hiteles. De most jelenleg 2026-ban is nagyjából az van, hogy itt is volt egy válság, ugye itt is ugye a Fideszről kiderültek ugye undorító dolgok, ugye gondolunk kegyelmi ügy, akkor a pedofil botrányok, ugye akkor a Szőlő utcai dolgok, ugye akkor az, hogy ugye a focit is hogy támogatták, akkor az, hogy a folyamatos ugye ástopizé, háború, béke, háború, ugye, meg a jó hír, meg ugye a tűzijátékok is ugye rengeteg pénzt fölemésztettek, ugye, meg hogy kiderülnek, hogy a Tiborsznak, meg ugye a Mészárosnak mennyi pénz, úgy lettek a leggazdagabbak, hogy nem tettek semmit ezért. Mert nyilván de terültek ki, és holnap reggelig tudnám ezeket sorolni. Tehát, hogy konkrétan az volt a helyzet, hogy a Fideszre terültek ki dolgok, jött ugye a válság, ugye akkor jött ugye eleve ugye a ugye 3 háború is ugye volt ugye ez időtájt, vagy hát akkor akkor is már azért kezdődött az iráni konfliktus, meg ugye volt az Izrael ugye és a Hamas között, ugye Palesztina között, meg ugye a mai napig zajló ugye ukrán-orosz háború, és ez betett a Fidesznek, ugye, és szépen elbuktak. És ugyanaz lesz szerintem, mint az MSZP-vel, hogy fokozatosan buknak el, tűnnek el, és előbb-utóbb annyi kis lesz a relevanciájuk, hogy hiába próbálnak úgy ráépülni, de benne marad az emberekben a tudat, hogy Fideszhez társítják ezt a 16 évet, ahol még tönkretettek. Az MSZP-nek úgymond még könnyebb volt, mert nekik a Gyurcsány csak 5 év, úgymond csak 5 évük volt együtt uralkodni, meg ott nyilván az is volt baj, ugye, hogy szocialisták, ugye, kommunizmus, ugye az a MSZNP-nek, a Magyar Szocialista Munkáspártnak úgy utódpártja, tehát jogutódja úgy néz a párt, ami ugye pártállam volt a második hidegháborúban Magyarországon. Tehát nagyjából mondhatjuk azt, hogy nem jó handicappen indultak, és most a Fidesz sem fog. Tehát szerintem a Fidesz az 2030-ban el fog indulni, de nem fog bekerülni a parlamentbe. Hát ilyeneket művelnek, mint most a parlamentben is látunk, hogy bele ordibálnak, hát majdnem jól nem köpik le a másikat. Tehát jól nem köpik le előttük lévő tisztelt minisztert, érted? Akkor beleszólnak, akkor beszólnak, meg mit tudom én, akkor meg elkezdenek kérni, hogy jön ki, nyugalom kezdődik, jaj ne tönkretezzük a demokráciát, Jézus Úristen, mi fog itt történni, jaj! Közben valójában nem, de alapban annyira álszentek, de közben minden szép is jó lenne, csak az az igazság, hogy a vergődésnek az a
problémája, hogy nem nyerték meg, ezért óriási kognitív diszonanciában vannak, tehát még a múltban élnek, de nem különbek egy átlag vidéki nyuggertől, aki még a múltban él, azt hiszi még, hogy nyomógombos telefon van, hogy még mindig van, szocializmus. Nagyjából ugye ez a mentalitás vehető észre a Fidesznél, és ugye annyira ilyen, tehát konkrétan egy bohóc párt lett az egész. Hát ne haragudjon már, a Gulyás is mennyire egy bohóc, de a Pócs János, na az valami hihetetlen. Hát bazd meg, hát papíron, munkhelyen ilyet csinálnál meg, egyből kirúgnának iskolába, és hogy telefonozná, akkor is jó beszól a tanár, de most már ugye meg elveszik. Hát gazd meg, és ilyen tokis, hogy hát 15-öt megválaszoltam egy fontos embernek, kellett válaszolnom, hát itt tiszteljük már meg ezt, kérem szépen. Közben olyanban lehet csak, hogy mint lehet TikTokot pörgette, vagy a csajokat nézte a Tinderen, vagy nem tudom. Amikor egy ilyen ember, nem tudom, hogy ilyen emberre nem tudom ki akarna összejönni, mondjuk, na mindegy. Tehát annyira nem értett, annyira ilyen bózat ez az egész, és konkrétan csinálnak egy tüntetést, stop önkényre, arra hivatkozik, hogy stop önkény, ami igazából őszintén meg oda mentem arra, és azt mondani, hát ne arra már, kedves Fidesz frakció, ti csináltátok az önkényuralmat, ti csináltatok egy már diktatúrát a demokráciából. Elválasztva, semmibe véve a hatalmi ágak szétosztását. Tisza pont így csinálja, mert új titkét azt ér, pont függetlenséget ad az alkotmánybíróságnak, ami ugye a 3 hatalmi ág közül ugye ő a bírói. És ugye külön az államfőnek is annának, mert igazából hogy olyan embert állítanak oda, aki nem olyan, mint a Sők vagy az Áder, nem egy pártkatona, hanem egy valóban tisztességes államférfi, aki a politikán felül tud gondolkodni, és meg tudja teremteni nemzet egységét, ami a köztársasági elnöknek a feladata lenne, a feladata minden köztársasági elnöknek ez a feladata, úgyhogy nagyjából azt lehet elmondani, hogy akkor viszont az is függetlenséget fog élvezni. Döntéshozói ugye az a parlament, a fölött ugye áll, ugye, amit ez elfogadja a parlament, de ezt még ugye alá kell írni a köztársasági elnöknek. Na most itt azt láttuk, hogy csak igazából mindent is aláírt, amit Orbán mit tud mondani, tehát igazából egy pár katonát, egy bábot állítottak oda. Egyértelmű, hogy el kell őt távolítani, és akkor ezért kiállja, hogy milyen már, hogy a Sűk Tamás, jó. Milyen majd elmennek, hát hihetetlen itt megsértik a demokráciát. Tehát ilyet biztos a Viktor nem csinált volna. Nyilván azért nem csinált volna a Viktor, mert a Sők Tamás egy báb. Tehát nem véletlenül őt állították oda, mert most odaállítanak egy Orbán hasonló karizmatikus figurát, akkor nem lett volna. Akkor lehet, hogy bizonyos dolgokat nem hagyott volna alá. Mert az egy dolog, hogy elfogadja a parlament, az amíg a köztársasági elnök nem írja alá, nincs szentesítve. Ugye igen, ugye a király volt ugyanez. Amikor ugye megvolt ugye Angliában, amikor kialakították ugye az alkotmányos monarchiában ezt a hatalmi ágak szétosztását, amit ugye átvett a francia forradalom is átvett, ugye a forradalom után kialakult köztársaság is átvett. Akkor ilyenek kérnek, hogy nakobinus diktatúra, ilyeneket látok, de a Facebook kommentelők is ugyanilyen. De tényleg látok én is kommentelek olyan, vagy látom ilyen komment szekcióban, és ott is ilyenek vergődni, hogy nem tud angolul, meg jaj, hogy beszél az ember, meg hogy jaj, Poloska Peti, meg kezd itt a jakobinus diktatúra. Na most ezeket nyilván lehet egy fokkon felfogni, mert nyilván ez se normális, amit a Magyar Péter csinál, tehát hogy annyira nagyon rámegy el az Abszolút Filmszínházra, nagyon rámegy erre a bulvár politizálás, ők is igazából, nyilván ugye ők legalább dolgoznak úgymond, meg csinálják a dolgokat, tehát így nézzük, akkor Magyar Péter nyugodtan folytathatja ezt, mert nagyjából megérdemli ezt, ugye, ugye megérdemelte a múlt heti nyaralását is, ugye a Törökországban a gyerekeivel, megérdemli, mert ő tényleg ezért keményen dolgozott. Tehát tényleg azt érzem, hogy ez a Tisza párt, ez valóban az emberekért, valóban a magyar állampolgárokért van, nem azért, hogy fölvegyék a pénzt és ellopják, és ugye szétosszák haveroknak, meg elköltsék lányokra, hanem ők valóban az emberekért dolgoznak, és valóban azért tesznek minden egyes nap, hogy nekünk jó legyen, csak nyilván egy picit túlzásba esnek, főleg Magyar Péter túlzásba esik néha, főleg amikor túlment a házi rend szabályán, hogy a megadott időn túl ment, és ilyesmi. Na de akkor a videó lényegére térjünk már rá. Az igazság, hogy a Tisza annyira ugyanazt
ugyanúgy átvette a politikai hatalmat, mint a Fidesz 2010-ben. Tehát jelenlegi állás szerint 2030-ban, ha nem fog a Momentum felerősödni, már pedig amúgy szerintem van rá esély. Én beszéltem egyébként a Fekete Győr Andrásról, mondta, hogy megkérdeztem, hogy tervezik-e a 2030-as indulást, mondták, hogy megpróbálnak, majd megpróbálják majd. Mert egyébként neki most lenne amúgy erős szavazata, mert szerintem aki mondjuk a Tiszát nem annyira kedvelik, meg a Fidesz sem, de az egyik pártot sem, tehát nyilván aznak viszont jó alternatíva lehet egyébként amúgy ez a moment, hogy a Momentum újraindul. De most a Fidesz, MSZP-n is összemjön, nálam ilyen pár évvel idősebb fiúk próbálnak úgy, tehát MSZP tényleg fiatalos párt lenni. A DK-s ugye ott van a Varjú Lászlóval, de a DK az annyira szerepel meg az MSZP-s. Konkrétan az MSZP azért nem tudott azóta sem releváns pártá válni, mert Gyurcsány tönkretette az a pár év alatt, hogy hiába próbáltak oda szimpatikusabb, jobb akár elég jó képességű politikusokat odaállítani, mert még számban azt mondja nekem, a Komjáti Imre az egy szimpatikus politikus, aki szimpatikus politikusnak tűnt, csak az a baj, a lehető legrosszabb időben vett át az MSZP-t, de erről meg, hát ő is tehetézben, ez nem az ő hibája. Tehát az Oszkó volt rossz helyen. Oszkó volt rossz helyen egyébként amúgy a drágalátos Komjáti Imre. De azt mondom, hogy ilyen embereket még én is szívesen, Magyar Péter mellett, ilyen embereket szívesen, mint Fekete Győr András, vagy Komjáti Imre, ilyeneket szívesen látnék a parlamentben. Mert ők is szerintem amúgy tehetségesek, meg jók. Tehát amondom vagyok, hogy csak nyilván kérdés az, hogy a baloldal az hogyan akar majd újraépülni, mert először az azt kell, hogy a Tiszából picit kiállványolják, hogy azt érezzék még néha, hogy ilyen túlzásba esik a Magyar Péter. Nyilván értető okokból, mert ez kell, mert nyilván így úgy kell bánnia, hogy csak a diktatúrát csak a diktatúra eszközeivel lehet eltávolítani. Tehát nem lehet békés módszerekkel eltávolítani vagy ilyen úgy, demokratikusabb módszerekkel eltávolítani a diktatúrát, ahogyan azt a baloldal próbálta, csak hát nem sikerült, 3 alkalommal 3-0, vagy ha összeszámoljuk még az LP-t, akkor 5-ből 0. Egyszer sikerült azt hiszem a 19-ben, meg 24-ben, tehát kétszer sikerült ezt, de a LP meg a országgyűlésen csak a Tisza tudta fölvenni a kesztyűt, ugye te is győzte a Tisza, ugye. De nyilván kérdés az, hogy valóban lehet-e újjáépíteni, mert ugye a Magyar Péternek megbizatása a 34-ben potenciálisan lejár, addigra meg a Tisztának ki kéne termelni egy fickót, aki tovább viheti, mert simán lehet bárki, és nyilván ugyanúgy kell akkor a karizmával rendelkezni, mert valószínűleg ezt el fogják várni a szavazók, hogy egy igazi férfi, karizmatikus férfi, aki talpra férfi, aki minden módon megpróbálja megmenteni a hazáját. Tehát, hogy Magyar Péterből ezt látjuk. Mert, hogy nem lehet. És valószínűleg lesz egy réteg, aki majd, ha lesz 30-ban indul Momentum, akkor majd rá fog szavazni. Tehát még az is elképzelhető, hogy nem lesz Tisza kétharmad. Az mivel webpolitikolható szerintem, hogy kézzelharmadban se a Mi Hazánk, se a Fidesz nem fog indulni. De nyilván a kérdés akkor, hogy akkor kétharmad, hogy lesz, hogy csak egy párt fog bekerülni. Vagy mit tudom, hogyha meglátjuk srácok, hogy lesz ez. Amúgy vagyok a Fidesznek kampec, főleg úgy, hogy csinálják, főleg ezzel a szánalmas kis tüntetésükkel, közmédia visszasírásával, de hát, hogy nagyjából a Fidesznek befellegzett. A Mi Hazánk meg nem tud mit csinálni, úgyhogy amúgy vagyok, hogy ha nem lesz itt változás, akkor Tisza az itt ne fogja uralni. Tehát itt az kell, hogy kéne egy erős baloldal, vagy erős ellenzék, vagy komolyan vehető ellenzék, mert így nagyjából csak annyit látunk a parlamenti beszélgetésekben, jó, Magyar Péter oltja el a Fidesz. A Fidesz az próbál kontrázni, nem tud, mert nem tud kártyázni, nem tud mit csinálni, mert igazából tönkretették az országot, és ez legbelül ők is tudják. A Mi Hazánk meg annyira kicsi, hogy nagyjából semmit nem tud csinálni. Tehát, hogy nagyjából semmit nem tud, mert ilyen mondott Tolszka egy-két dolgot. Ugye Magyar Péter tudja azt, hogy a 6 fős pártjával a Tolszkai nem tud csinálni semmit. De hát semmit nem tud csinálni. Tehát emiatt így eléggé egyhangú a parlamenti vita, és nem alakul ki érdemi vita. Mert nem tud
Nem tud, mert a Fidesz hülye. Tehát rengeteg bóc van ott. Vagy csak azok vannak ott szinte. Úgyhogy kérdés az, hogy mi lesz itt 2030-ra, kérdés, hogy mi lesz 29-ben. Majd nyugi, majd azokról is fogok majd tudósítani, azokról is fogok majd beszélni. Ennyi lett volna már ez a kötetlen filozófiai beszélgetés a politikáról, vagy filozófás közából a jövő magyar politikájáról. Én Varrani voltam, ha tetszett, akkor nyomd meg a lájkot, ne felejtsen feliratkozni, ne felejtsen megnyomni a csengőt, hogyha nem akarsz szavarni az összes videómon. Addig is vigyázzatok magatokra, sziasztok!